Kényszerből vallok. Az emlékek töredékein át. Belőlem napba tekintők, konok hallgatók, türelmes várakozók kényszerítenek vallomásra. Emberek, kiknek sorsa, élethalála, emlékrendszere én vagyok. Okulásra vagyok. Hittevésre. Kis fényforrás, hogy értelmeződjön a történelem. Magam vagyok, ki az ütéseket mérte, és akin az ütések megmérettek. Ifjúságom kényszerít vallomásra, fiataloknak. Kígyóösvények is célt vesztenek a sötétben. Az őrizetesek meghúzhatják magukat végre a verőlegények farkasvakságában. Mi halálra ítéltek, a hajnalról is megfeledkezzünk kis időre. Aztán ránk tör majd szemünkre szegezett vallató reflektoraival. Vácz, Magánzárka, 1951. Egy fiatal meggyilkolt barátom tiszteletére és emlékére. Látlak, a jövő freskóinak egyetlen dimenziójában állsz a hegyek közt. A patakban, a víz gyors sodrában. Krisztus hal szimbólumával kezedben. Jaj, nekem. Látlak, két vízáztatta szikla közt. Homlokodon a vér és víz, finom erei pontosan, szinte kémiailag mérhetően egyesülnek a rózsaszíneiben. Ó, úgy jött rám. Ó, Jézus teste. Ne add oda magad minden gyilkosnak, aki megkíván téged. Ne érintsd a hangyákat szememben halálom után. Ne félj, ha eljön a pillanat. Jaj, nekem. Minden emberi univerzumtól libera nos domine. Minden álomtól libera nos domine. Mint szigorú repülő angyal, Chagall, és egy bizánci festő közt vagy egy sas, tört szárnyugalambbal. Vigyetek engem a túlsó partra, ahol már nincsenek kikötők és kapuk, és a leszállás pillanatában megsemmisülünk mi magunk is a tenger távlatait látva. Mert a felhők és a végtelen tenger már az őrült szentek abstrakciója, egy fiatal haldoklóért. Emlékképek jövőből. Kék lőcsű szekerek döcögnek. Felettük nyárs sárga törekpor. Borjak rózsaszín orrán, csipke tejlehellet. Vegetációs körök lomha izzása ójászolokból. Gőzölög vaspilla árbócú trágya, s elúszik. Nyárs kopasz kukorica szár fénylándzsák békemenete bejárja vörös tél a homlokú, örökre zárt elmélkedő istállók stációit. Kálvária dombra hágnak mének, kosok, baknyulak, bikák, kakasok. Felettük megváltók, gonosztevők keresztvállain át kemence tűzbe repülnek. Kék lőcsű szekerek döcögnek világ végén meghőkölt hidakon. Nagy tavasszal alattunk elolvadhat a föld is, s nemzedékek négylábú harangtornyai így kolompolnak. Távoli bolygókról
Térjetek haza, téli nap nyugtára, virágok, emberek. Az átváltozó energiáról Bencének és Rékának. Minden láthatatlan és látható. Ösztönös és tudatos emberi mozgás, élet megnyilvánulás. Szeretet, munka, tudatos alkotás, alkotó szenvedés. Felfogott és felfoghatatlan szorongás, magány, erőfeszítés a személyiség teljességéért. Belső forradalom, a népek forradalma, harca nemzetek egységéért. Tudatos és tudattalan önfeláldozás másokért. A főzőkanál egyetlen felkavaró szeretetköre. A kenyérdagasztó hajsza. Minden fájdalmas, derűs, gyűlölet nélkül való pillanatotok az oktalan gyűlölködők ellen olyan szeretet energiává változik, amely az általunk észlelhető dimenziórendszereken túl, születés-halál záró kövein túl, személyiségetekkel szervesül a mindenség alkotó folyamatában. Minden életnek, élet megnyilvánulásnak értelme van. Ott egységben leszel majd szeretteiddel. Beteljesülnek vágyaid. Istenben leszünk egyek. Mert semmi sem, még játékotok sem önmagáért való életetekben. Sem evésivástok, sem szerelmetek, sem titkaitok, sem örömeitek. János imádsága Patmos-szigetén. Hídszelítségű, száraz meder az emlékezetem. Hol van már a Jordán folyó? Tudom, ott állsz újra keresztelővel a parton. Bizonytalan vagy. Megrázkódsz a hűvösben, fűzfaág suhint meg. Elszánod magad. Belépsz a szem nem sértette matematikai végtelen folyóba. Derékre csúszik patyolat gyolcsod. Játszik vele kicsi árvíz. Jaj, nekem, uram! Hajnalra engedj meg öregedni. Jézus jelképe a hal. Kiválasztott, menekülj, egyen lakótelepek, kihúzható kanapék, rész elem lakásaiba. Ölsd fel névtelen ősatya törvénypalástod, tégy igazságot vétkein a messze húzóknak. Járd ki az ösvényt. Ezüst halpikkelyeket szórj fűztől fűzik fiaidnak a parton. Halat egyetek. Növekedjetek és szaporodjatok. Emeld fel tenyered. Haljelképetként mutass fel engem. Gyűlik már misztérium játék seregünk éhező Szomáliából, New Yorkból, a Ferver-szigetről. Szupermarketok finnyás, messiás harabdálói kiköpnek, mégis halálról halálra. Örök szerelem mozgással beteljesedsz nekik. Megtestesül az agonizáló ige. Magdolna monológia Jézusnak. Mint szőlőmunkások kedvese, mint újegyiptomi festményen homokba simuló talppal jövök, s fejem sem inoghat ős teher alatt. Fehér vesszőkosárban hozom a kenyeret. Kék vesszőkosárban hozom a halat. Rádióriporter. Nincs újongás, csak éjség félelem van. A tömeg zihál. Elvált asszonyok elefánt táncához közelítünk. Éjjeli szekrényeket kivágott diófákat cipelnek őszi hajcsavarokkal. A Duna és Don közt van ez a kis nasfolyás sziget, repülőről, verbinanyüzsgés, helikopterről, vadkacsa telep.
ősbodzafák sárga tányéraknái alatt írógépeket, napraforgó magot vernek, csíp hadarókkal hadakoznak szakadatlan. Kölykeik után sikítoznak, akik torokgyikban, gázkamrákban pusztultak el, gyenge futócskák anyamély farról lekaparva ágyék reklámjai szerelemnek. Érkezik a föld minden emberfia vásár szaporaságú éhezőknek. Fehér vesszőkosárban hozom a kenyeret. Kék vesszőkosárban hozom a halat. Engedd meg, ha eléd borulok, velük sikolcsak. Ringásomért dicsérnek mindenek. Fejem sem inkadt ős teher alatt, mert csend van már. Fűszál tekintetek szegeznek fel az égre, hogy közeledsz. Mert szél sem jár, mert arcodon ember természetté szelidül a kozmosz, mert föléjük hajolsz, mert tavaszi hűs folyóba térdepelnek, mert fűzágon kipattannak sárga húsvéti barkák. Rádióriporter. A kanyarban most tűnik fel győzelmes vízis jelökkel a Noé márka. Már csak az én sikolyom veri fel legbelül a világ csendet, hogy engedj engem is közelebb magadhoz. De állok nyírfaként, szemtelen, téged imádva. Jaj nekem, kedves kínzattól. Jaj bele az mindenik csodába. Ajánlás. Fehér vesszőkosárban hozom a kenyeret. Kék vesszőkosárban hozom a halat. Mindenik csodádat nekem kell túlélnem. És sírnom sem szabad. Az akmolinkai hazaáruló férfiak asszonyainak lágerében. Áldozat testvéreim. Fiaik gyilkosait eláruló anyák. Szerelmüket foganatlan méhükben hordozó anyák, húgaim, messiás szülő asszonyanyák. Nem a szent tényleg gyengéd ifjú követe árnyékolt meg benneteket angyali szóval. Ne féljetek, mégis kegyelmet találtok Istennél. Rénszarvasok, lovak lehelnek meleget a csontigható hidegben. Hóbölcsőben ringatjátok a jászol időt. Élettársaim, megerőszakoltak. A kerítetlen tundra sztyeppe temetőkben éberek, harangkonduláskor felkelésre készek szelíd öregasszony sereg. Őrzitek-e még altató dalotokat? Erősek vagyunk. Kontinens temető földbirtokosok. A tömegsírok mélység dimenzióit ismerik-e már a csillagászok, asztronauták? A rendőrkordonok örvénygyűrűzését, hullámhosszát ismerik-e már az atomtengerészek? Húgaim, értem megfeszített lány Krisztusok, János jegyesei, a kesergő Mária testvérei, bűnbánó Magdolnák húgai, Szent Anna unokái, e békés adventi, áldott karácsonyt ígérő szűz havazás ma délután. Már nem a tiétek. Van-e költők ismeri hulló csillag szerelmetek misztériumát? Lesz-e költő, ki megéri tínédzser angyalok ártatlan ölelkezését, sófár harsonák hangját lejegyzi? Ha porrá hullanak újra Jerikó falai. Jövendő nagypéntek. Az éjszaka kútja mélyül, mélyül. Csak a napot nem ért megszületetlenek, szent betegségben szenvedő leprások, rákosok, fehérvérűek, fixerek, étszesek érik el tiszta vizét, hogy felnyújtsák ecetés epeként a megfeszített, szomjúhozó emberiségnek. Asszony, íme a te fiad, fiú, íme a te anyád.
hamurajz. Reménytelen és viszonzatlan szerelemmel csüngök az emberiségen. Égő csipkebokorból sikoltok. Mi lesz aztán, ha a közelgő Isten elém leborulva saruját kioldja? Segítség! Mi lesz aztán? Iszonyú létem karjat idáig, csak ti vagytok már. Hangtalanul, szívósan dolgoznak az ápoló fiúk, szerelő lányok. Ím eljő a hajnal. Az ős rétegekből is eltűnnek a bombák rovar emlékei. Már jelenteni sem lehet senkinek. Tövis koszorúzni sem lehet. Hajnalra a történelem kettős keresztjeiről a rángó korpuszok édes álomba zuhannak. A visszapillantó tükörben csak ragyogás van. Az istenlátóknak védőszemüveget osztanak. Csak virág lét.